fantasztikus vagy csodálatos, nem az első alkalom, hogy szemfényvesztők előadásra jöttünk, gyakorlatilag fantasztikus helybűvöl, elvarázsol, elvisz magával. Nagyon jól éreztük magunkat, látványos, érdekes produkciók voltak. És neked melyik volt a kedvenc műsorod? A masszírozás. Nekem a masszírozás az itt. Nekem nagyon-nagyon tetszett, én imádom a bűvészeket, és az esernyős volt a legjobb. Hát az az igazság, hogy én szakmabeli vagyok, az egész előadás nagyon profi, minden egyes szám tökéletes volt, úgy az illúzió, mint kutyaszám, meg a komikus számok. Annyira jó ez a három karakter, hogy én azt mondom, hogy ez tökéletes.